Júdás Iszkariotes azon tanítványok csoportjának tagja volt, akik Jézussal tartottak prédikációi során. Alakja összekapcsolódott a történelem egyik legjelentősebb pillanatával, mesterének átadásával a hatóságoknak. Az elbeszélések szerint a katonákhoz vezette Jézust, és csókkal jelölte meg, miután megállapodott abban, hogy pénzt kap érte. Az Iszkariotes becenév arra utal, hogy Kariotból származott, egy Judeában található helyről, ami megkülönböztette a többi, főleg galileaiakból álló csoporttól. A római birodalom uralma alatt nagy feszültségű korban élt. Ebben a kontextusban sokan várták egy olyan vezető érkezését, aki megváltoztatja a politikai helyzetet. Néhány követő úgy gondolta, hogy Jézus ezt a változást hozza el. Júdás sok élményt osztott meg a többi tanítvánnyal, utazásokat, találkozókat és tanítási pillanatokat. Rábízták a csoport anyagi forrásainak kezelését. Történetét évszázadokon át emlegetik azért a szerepéért, amelyet játszott Jézus letartóztatásához vezető eseményekben, és mi lett Júdással, miután Jézust keresztre feszítették. Egi ígéret született. Egi szeru Judeai faluban, Kariotban, amelinek neve a helyi nyelvencák falut jelentett, született Simon Iszkariotes, ez Ciborea fia. Ó volt a testvérei közül az egék, Czur, Cvi, Nahum, Tal, Lazár, Asher és Ezra. A család sükösen élt, apja kereskedőként dolgozott fáradhatatlanul. Luxus nélkül, de szükség nélkül nőtt fel a háztartás rendezett körülmények között. Felnőttként ez a fiú saját családot alapított Rahamimmal, akit integritásáért és karakterért tiszteltek. Együtt nevelték fel 3 gyermeküket, Barakot, Naimot és Ben Judast. Gyermekkorában Kariotban élt, ahol testvéreivel és szomszédokkal játszott. 10 éves korában apja munkája miatt a család Nazaretbe költözött. Ebben az új környezetben az mindennapok megváltoztak, amikor apja új házukhoz bútorokat keresett. Az agyanlászok Egi Astalos Muhelihez vezettek, ahol a tulajdonos neve József volt, ez Betlehemból származott. Egi napa fiú apjával együtt elment az Astalos Muhelibe. Amíg a felnőttek a megrendelésről beszélgettek, a figyelmesen nézte, ahogy Egi vele Egidos fiú gondosan csiszolja Egi fadarabot. Amikor a srác észrevette a szemlélődő tekintetet, felnézett és egészerűen kérdezett. Mi a neved? A válasz rövid volt. Kariotból vagyok. A másik mosolygott. Judas, mint a testvérem. Te is Judeából vagy? Amikor megerősítette, hogy igen, a nazarénusi fiú egyfajta örömmel mondta, hogy ha a városban maradnak, barátok lehetnek. Ezt Egi alig alkalmazott kérelmet tartalmazó pillantással mondta. Ugyanabban a reggelen belépett a Muhelibe Egi fiatal gyermekkel a kárján. Ez volt Mária, az Astalos felesége, ez a kicsi Jakab volt. Miután elbúcsúztak, a látogató apjával együtt távozott, de valami megváltozott, attól a pillanattól kezdve minden alkalommal, amikor apja a Muhelibe ment, a fiú ragaszkodott hozzá, hogy vele mehessen. Ezekben a látogatásokban a találkozások Jézussal, a fiatal Astalossal rendszeresen váltak. Játékokról, fából faragott játékokról beszélgetek, lovakról, katonákról, szekerekről. Az idő múlásával beszélgetéseik mellültek. Jézus gyermekkoráról mesélt, például arról az időszakról, amikor családja születése után Egyiptomba emigrált, ez Herodes halála után visszatértek. A csak nem érkezett család hamarosan lakást talált a Muheli közelében, ami megkönnyítette a 2 fiatal közötti kapcsolatot. Hamarosan az esztegjátékokkal ez beszélgetésekkel teltek meg, a barátság természetesen nyugalom nélkül nőtt. Egészte Mária meghívta vacsora, vonakodott aggódva, hogy mit mondanak szülei, de mivel ők is judeusok voltak, úgy döntött, hogy marad. Aznap este megismerte Jézus testvéreit, Józsefet, Simont, Egi másik Judast, Rutot, Ráselt és Jakabot. Jézus volt a legidősebb, az étkezés alatt kényelmetlenül érezte magát. Keveset beszélt, elterelődve Mária alakjától.
Az asztalnál ült Fergyével és gyermekeivel, ami kiemelkedett Egi nyilvánvalóan követelő életból. József az asztalos tisztelettel bánt vele. Az idő múlásával a látogatások gyakoribbá váltak. Mária és József idővel azt kezdték gyanítani, hogy a látogató valamelyik lányuk iránt érdeklődhet. De nem Igi volt. Számára Ruth és Ráhel testvérei voltak. Figyelmének középpontjában Jézus állt, Egi különleges fiatal. Mély gondolatokkal beszélt Egi olyan komolisággal, mint a sokkal idősebb lett volna. Azt állította, hogy van Egi küldetése, amelyet teljesítenie kell, bár meg nem tudta pontosan, miről is van szó. Barátja felelkesülten hallgatta, és annyira meg volt győződve arról, hogy része akar lenni ebben az úton, amint megismeri. Amíg az Egik beszélt, a másik figyelt. Jézus szavai határozottak és biztosak voltak, szemei pedig minden egész gondolattal ragyogtak. Legzavaróbb kijelentései közé tartozott az, hogy nem látja magát megöregedni. Azt mondta, úgy érzi, fiatalon fog megállni. Barátja próbálta lebeszélni, beszélve távoli jövőkről, nagi szaladokról, eljövendő nemzedékekről. Jézus nevetett, de szemeiben továbbra is ott volt a melankolikus árnyék. Egi reggel, legszebb ruháikba öltözve. Mindketten készen álltak, hogy családjaikkal együtt Jeruzsálembe utazzanak, hogy ünnepeljék a Pászkát a templomban. Az 5 napos Samarháton tett út során szórakoztatták Egimást az áldozatokról való beszélgetéssel, játékokkal és kiszállatok üldözésével. Végül Jeruzsálembe érve a város szúfoltsága és folyamatos tevékenysége fogadta oket. A látogatók sáma hatalmas volt. Szalást kerestek, majd a 2 barát kiment felfedezni. Átsétáltak utcákon, átkeltek a templom fokapuján, sétáltak a Heródesi utcán. Amikor a hippodromhoz értek, megpróbálták megnézni a versenyeket, de az emberek szürűsége megakadályozta a nézést. Folytatták útjukat a Sziloé medencéig. Az alkonyat aranyra és vörösre festette a köveket, jelzolve a sétálás végét. Visszafutottak a fogadóba, aggódva, hogy túl sokat kezdtek. A következő nap szombat volt. Családjaikkal együtt a templomba mentek, hogy bemutassák áldozataikat. József és Mária 2 galambot vitt, a másik család Egi keckét. Ebben a pillanatban a fiatal Kariotból származó férfi észrevette családjuk gazdasági helyzetének különbségeit. Jézusnak ez nem tűnt fel. Az imádság alatt, míg a többiek leborultak, Jézus állva maradt, és nem a szentben nézte az oltárt. Apja enihen megjegyezte neki. Később visszatértek a fogadóba anélkül, hogy tovább beszéltek volna erről. A következő reggel Jézus azt javasolta, hogy menjenek vissza a templomba. Barátja elkísérte. Ott találkoztak néhány tudóssal, akik a szentírást vitatták. Először hallgatták. Később Jézus beszédbe elégedett. Kérdései meglepő mélységgel bírtak, véleményei pedig világossággal. Csak 12 éves volt, de olyan biztonsággal beszélt, amely lenyűgözte a hallgatókat. Az idő észrevétlenül múlt el. Amikor kijöttek a templomból, és visszatértek a fogadóba, rájöttek, hogy családjaik már elmentek. A fiatal Kariotból származó férfi beszélt. Elképzelte a büntetést, szülei aggódását, dühöngve kiabált Jézushoz. De ő nyugodtan válaszolt. Biztosította arról, hogy szüleik hamarosan visszatérnek értük, visszatértek a templomba. Ott töltötték a következő 2 éjszakát, a bölcsek jószágos kedvesége által gondozva. Ételt és szalaszt ajánlottak nekik, a harmadik napon szüleik visszatértek, arcukon az aggodalom nyoma. Amikor megtalálták őket, Jézus magára vállalta a teljes felelősséget. József nem mondott semmit. Megölelte, és mindannyian hazaindultak. Az utazás után valami megváltozott. Játékok vagi beszélgetések közben Jézus elmerült gondolataiba, néha mozdulatlanul állt, üres tekintettel. Barátja rázta, hogy visszahozza a valóságba. Egi nap Jézus komolyan nézett rá, és azt mondta, hogy tanítani szeretne. De nem úgy,
minta tudosok. Sajat modiana kartanitani, amasik halgatolag figielte, abana piljanat bannemer teljesen. Azevek mulla savalazonban a darabka közeltek, a kötelek közöttük eros maradt. Egi este a fiatalember meglátogatta Jézust otthonában, és Mária könnyes szemekkel fogadta. Elmondta neki, hogy József nagyon beteg. Amikor a szobához érkezett, az asztalost nyugalmasan, békészen találta. Ugyanazon a napon József megállt. Testet egi olyan területen temettek el, amelyet a fiatalember apja szerzett meg neki. A temetés napján Jézus csendben sétált, szó nélkül, alig egi könyegszép hullott arkán. Attól a pillanattól kezdve felnőtté vált, néhány nappal később a fiatalember meglátogatta Jézust a muheliben, gondosan csizolta egi széket, mosoligott, amikor meglátta, de hamarosan kifejezése megváltozott. Kérte, hogy tegye meg neki egész szíveséget, el kell mennie. Egész szigorú közösséghez kívánt csatlakozni, ahol testet és lelket erősíteni fogja. Közben arra kérte, hogy vigyázzon Aniára és testvérére, a válasz igen lovolt. Az elköteleződés egi ígérettel pekszetelődött meg. Jézus tanítani akart, de nem hatalomból. Azokat akarta elérni, akik soha nem férhetek hozzá az igéhez. Igazságtalanságokat akart felfedni, sebeket gyógyítani, szemei ragyogtak. A másik figyelmesen hallgatta. Megígérte, hogy gondoskodni fog a családjáról, és kitartó marad. Jézus a holt tenger melletti és szenuszok közösségéhez csatlakozott. Ez egi olyan csoport volt, amelyet szereniségéért, fele baráti szeretetéért, és békés ellenállásáért ismertek. Ott kezdődött egi új szakasz. Jézus távozása után több mint egi év telt el anélkül, hogy új hírek érkeztek volna. Amíg egi kereskedő, a Kariotból származott Szalad barátja, egi levelet hozott a fiatalembernek. Jézustól volt. Leírta, hogyan teltek napjai az eszenuszok között. Hajnalok a meditációval, munkák a kertben, hosszú tanulmányok a Szentírásból, és a bölcsek bölcsességének tanításai. Lelkesen írta le, amit tanult, és biztosította arról, hogy a hit és a szeretet lehetetlenné teszi a valóságot. Kérdezősködött a Nídzsa és testvérei után, és világosan kifejezte, hogy nem kételkedik abban, hogy barátja betartja az ígéretet, hogy gondoskodik róluk. Szintén érdeklődött a fiatalember családjának egészsége iránt, és azt kívánta, hogy megtartsák az erőt, amit róluk emlékezett, szavaiban nosztalgia és remény keveredett. Jézus arra kérte, hogy ne terjen le az útról, maradjon igazságos, szeresse féle barátját, és legyen erkölcsös. Azt mondta, hogy amikor eljön az ideje, szüksége lesz rá oldalán, és nem akarja, hogy szégyelje magát, ha testvérenek nevezi. Attól fogva, a levelek rendszeresen érkeztek, havonta néhány sor. Rövidek, de intenzívek voltak. Ez, aki ezeket kapta, fokozatosan kezdte várni Jézus visszatérését, tudva, hogy együtt nagyobb feladatokat fognak vállalni. Eközben úgy döntött, hogy apja mesterségét folytatja. Simon Iszkariotes büszke volt erre a döntésre. Együtt kezdtek utazni Judea és Galilea különböző régióiban. Bár a holt tenger közelében jártak, soha nem próbáltak meg közeledni az eszenuszok közösségéhez, ahol Jézus tartózkodott. Az utazások képezték a fiatalembert. Megtanult alkudozni, emberekkel bánni, és pénzt kezelni pontossággal. A család virágzott. Ezekben az utak egyiken ismerte meg Rahamimot, Rut és Rachel barátját, Jézus nővéreit. A Nazarenus volt, ami nehézséget jelentett a fiatal ember apjával szemben, aki konzervatív álláspontot képviselt. De Rahamim edeszege ez karaktere végül megnyerte mindkét szülő tetszését. Hamarosan összeházasodtak, és otthonukat Simon és Ciborea otthona közelében alakították ki. 5 év alatt 3 gyermekük született. Az idő békésen telt el utazásokkal, megállapodásokkal és családi feladatokkal. De az országban a dolgok nem mentek jól. A római hatalom nyomása és a heli hatóságok által kivetett adok nyomás alatt szenvedett a nép. A hagyomány gyengült, a szokások keveredtek külföldi gyakorlatokkal,
Ez a tisztviselők korrupcióba süllyedtek. Minden alkalommal, amikor meglátogatta apját, az öreg Simon fájdalommal mondta, milyen hiányzik Dávid. De Dávid király neve tabu volt, ez bármelyik leszármazottjának tilos volt kardot viselnie. A fiatalember óvatosan elhallgatta, attól tartva, hogy valaki meghallhatja. Eközben Romában Augustus Tiberius követte, semmi sem változott a birodalom alatt álló területeken. Herodes nági halála után fiai, Archelaus, Antipás és Fülöp vitáztak az ország feletti uralomért. A császár úgy oldotta meg a vitát, hogy felosztotta azt közöttük, mintha örökség lenne. Archelaus Judeát, Idumeát és Samáriát kormányozta, Antipás Galileát és Pereát, Fülöp pedig az ezzaki regiókat, Damaskus közeleben. A feszültségek nem kezdtek kitörni. Judeában a trónkész és egy másik Simon vezette felkelések törtek ki. Bár Archelaus brutálisan leverte a lázadásokat, a hamvakban továbbra is élezett. A romai iga alól való felszabadulás vágja, a fiatalember Kariotból ostozott ebben a vágiban, bár soha nem csatlakozott a lázadókhoz, nem volt idegen a nepe szenvedésétől, vágiától, hogy a hatalom birtokosai milyen solgaságot kényszerítettek rájuk. Ezekben a nehéz években hunytak el sülei. Ágiás arra késztette, hogy gyakrabban gondoljon Jézusra. Emlékezett arra, milyen fájdalmat érzett Jézus, amikor Józsefet elvesztette, ez jobban megértette, mit jelentett ez a veszteség. Ani a temetése napján, amikor a családdal visszatért a temetóból, egy pillanatra megállt, szó nélkül, ez a távolban a táborhegyi sziluettjére tekintett. Emlékezett arra a napra, évekkel ezelőtt, amikor ugyanezt tette Jézussal együtt, miután Józsefet eltemették. Gondolatai a Holdtenger régiójába repültek, ez elképzelt egy képet arról, mit csinálhatott barátja éppen akkor. Nem tudott képzelni semmit. Egy ideje nem érkeztek levelek. A szent égére jobban aggasztotta, különösen miután tudomást szerzett arról, hogy az eszenuszok, Julius meg Torlaszok áldozatává váltak. Egy hétköznap délután, amikor egy utazás után otthon pihent, valaki kopogott az ajtón. Bár közel volt, Rahamim nyitott ajtót. Amikor kinyitotta, a napfényi egy fehér köpenyes, szakálas fiatalember alakját világította meg. Ismeros lági hangon ez a látogató üdvözölte, ez megkérdezte, hogy van-e egy kis vizet egy szomjazó embernek. Szemében nézve azonnal felismerte. Ugyanazok a semek voltak, amelyekben mindig keveredett a boldogság és a szomorúság. Ez nem tudta megakadályozni magát abban, hogy felkiáltson a nevet. Jézus. Kiáltotta, mielőtt Erosen átölelte volna. A visszatérés új kezdetet jelentett. Miután annyi év telt el, Jézus jelenléte magával hozta azt a bizonyosságot, hogy a várakozás véget ért. Az eszenuszok közösségében töltött idő megváltoztatta, ez most készen állt arra, amit annyiszor előre jelzett. Barátja, ahogy ígérte, ott volt, hogy támogassa. Az ígéretől a cselekvésig. Jézus visszatérése után egy ideig a régióban marad. Jelenléte nem marad észrevétlenül. Az évek során megjelenése megváltozott. Eretebbnek tűnt, arkán egy olyan kifejezés volt, amely Herodes könyörületességet egyaránt szolgált. Beszéde millió kadenciát kapott, mintha minden mondatot gondosan megfontolt volna, és tudta volna, milyen hatással lesz azokra, akik hallgatják. Összehívta legközelebbi barátait, köztük gyermekkori társát, és elkezdte megosztani velük azt, amit évekig csendben művelt. A törvényről alkotott nézetei különböztek, nem azért, mert ellent mondtak volna neki, hanem mert új szempontból világították meg. Igazságról és irgalomról beszélt, erősségről és megbocsátásról beszélt, szokakat megindították szavai, mások gyanakodva néztek rá. Nem volt tudós, sem pap, sem írnok, de tekintélyel beszélt. Az eszenuszok között töltött, időn nyomott hagyott gondolkodásában, de lényege túlmutatott bármely iskolán.
Oljan volt, mint aki megtalálta küldetéset, ez mindenki számára nyilvánvaló volt. Ania haza találkozó lett. Ott gyűltek össze azok, akik hallgatni akartak. Beszélt nekik a királyságról, de nem oljanról, amelynek határai szeregei vannak, hanem oljanról, ahol a szeretet ez az igazságosság uralkodik parancs nélkül. Azért mondta, lehetséges másképp élni, ez az út belülről kell, hogy kezdődjön mindenkiben. Jézus nem követőket keresett, de sokan kezdtek követni. Eleinte csak ismerősök, regisomzédok, kíváncsiak. Hamarosan halások, kereskedők, meg adószédok is csatlakoztak. Mindenféle ember közeledett, vonzva beszédeinek nyugodt erejével. Gyermekkori barátja, aki családja távoléte alatt gondoskodott róluk, figyelmesen semlelte ezt a mozgalom növekedését. Nem érezte magát kisorítottnak, de néha zavartnak. Tanúja volt gyermekkorának, csendjének, játékainak, keteljének. Most látta, ahogy nyilvános semelisége válik olyaná, aki tömegeket vonz. Egi reggel, amikor kenyeret és olivabogyót osztottak meg, Jézus közvetlenül hozzá szólt. Azt mondta neki, hogy az elokesítés idegyeveget ért, ez most cselekedni kell. Szüksége van minden barátjára, hogy előre mozdítsa a feladatot. Arra kérte, hogy közel maradjon hozzá, hogy útitársa legyen az úton. Nem stolgaként, hanem oljanként, aki eleve érti, mi fog történni. Elfogadta anélkül, hogy kételkedett volna, megígérte évekkel ezelőtt, ez készen áll teljesíteni. Követte húszéggel, segített a körutak megszervezésében, az erőforrások és útvonalak kezelésében. Szintén figyelmesen hallgatta, megpróbálva megérteni tanításainak mélyebb rétegeit. Az első utak Galileában voltak, faluról falura jártak, beleptek szinagógákba, beszélgettek az emberekkel a piacokon, gyógyítottak betegeket, érintettek azokat, akiket kerültek. Jézus nem félt a kapcsolattól. Ott, ahol mások visszahúzottak, előre lépett. Közeledett a leprászokhoz, beszélt a kirekesztett nokkel, meghallgatta azokat, akiket a társadalom elveszettnek tartott. Nem mindenki értett egészet vele. Néhány farizeus kérdőjelezte, a szaduceusok figyelmeztettek, az írnokok pedig feljegyezték. De a közemberek követték. Parabolákban beszélt, egyszerű képeket használva, egy vető, egy lámpa, egy pástores juhai. Ezeken a történeteken keresztül fette fel bonyolult igazságokat, amelyeket minden hallgató a saját szíves terint értelmezhetett. Ezekben a napok egyikén átkeltek a Jordán régiójába. Ott tömeg gyűlt össze, hogy lássa. Jelenléte felzúdulást okozott. Néhányan gögülni akartak, mások hallgatni. Egészek válaszokat kerestek, mások csak reményit. Ebben az arcok tengerében Jézus nem vesztette el a nyugalmát. Mindig megtalálta az időt, hogy mindegyikre úgy tekintsen, mintha csak létezne. Egy délután, amikor egy olajfák árnyékában pihent, beszélt a szelídekről, a szírókról, az üldözöttekről. Azt állította, hogy bennük van a valódi áldás. Senki nem beszélt meg így. Nem ígért hatalmat vagy gazdagságot, hanem vigást, igazságosságot, értelmet. Ezek a szavak olyan hurokat pengettek, amelyeket nem lehet elfelejteni. Gyermekkori barátja csodálattal, ez a godalommal nézte. Tudta, hogy egy ilyen beszéd, amely a megalázottakhoz és szenvedőkhöz szól, végül zavarba hozza a hatalmasokat. Közös útjaik során mindent megosztottak. Ott aludtak, ahol kölcsön kaptak nekik, azt ettek, amit adtak nekik, és néha éheztek. Jézus nem panaskodott. Hatalált egy sáraz sarokot, ahol lefeküdhetett, szerencsésnek érezte magát. Ahogy a csoportnot kezdték megszervezni magukat, Jézus kiválasztott 12 legálandóbb követői közül. Mindegyiknek egy konkrét feladatot adott. Régi barátját is belefoglalta a csoportba, ez rábízta az egyik legfontosabb feladatot, az erőforrások rendjének fenntartását. Valakinek kezelnie kellett, amit kaptak, nyilvántartania kellett az adományokat, ez meg kellett vásárolnia a szükséges dolgokat, ez nem volt kis feladat. Elfogadta felelősséggel,
Ismertje samokat az üzleteket a kezelést. Praktikus elmével rendelkezett ezekhez a dolgokhoz. Olet a csoport pénzének felelőse, egi olyan funkció, amely megbízhatóságot igényelt. Az idő múlásával az utazások kiterjedtek Galileán túlra. Vidéki területeket és fontos városokat látogattak meg. Ahová mentek, ott ugyanaz volt a reakció. Néhányan követtek ott buzgón, mások gyanakodva figyeltek. Egi ezek közül az utak alkalmával egi farizeusok csoportja várta, hogy kérdő revonja. Törvényről szóló dilemmákat vetettek fel, remelve, hogy ellentmondásba keverik. Jézus nyugodtan válaszolt, a Szentírást használva, de egi olyan értelmezészel, amely a könyörületességet helyezte előtérbe. Ez nem tetszett. Attól a naptól kezdve néhányan elkezdték tervezni, hogyan hitelteleníthetik. Jézus híre not. A gyógyulásokról és csodákról szóló beszámolók gyorsan terjedtek. Néhányan azt mondták, hogy feltámasztotta egyik iszlánit, mások azt, hogy megszorozta az élelmet. A pletikák keveredtek a valós történetekkel. Senki sem tudta pontosan, mi igaz, de mindenki beszélt róla. Egi alkalommal egi városba érkeztek, ahol egi nagilelkut szalad fogadta őket. Ott Jézus néhány napig pihent, eközben barátja kihasználta az időt, hogy rendbe szedje a számlákat. Összegyűjtötte a nyilvántartásokat, átnézte az adományokat, és vásárolt elátmánit. Tudta, hogy a logisztika is egyfajta szolgálat. Egi este, amikor együtt vacsoráztak, Jézus somorúan beszélt. Azt mondta, hogy az út nem lesz könnyű, lesznek árulások és veszteségek. Nem felelemból, hanem bizonyosságból szólt. Mindenki hallgatott csendben. Néhányan lehajtották a fejüket, mások megpróbálták egi megjegyzéssel enyhíteni a pillanatot, de tekintete továbbra is rögzült maradt. Barátja, aki eleve ott volt, hidegrázást érzett. Nem azért, amit mondtak, hanem amiért. Úgy tűnt, mintha Jézus már tudta volna a végkifejletet. Néhány nappal később újra elindultak. Most Jeruzsálem felé. A légkör feszült volt. A vallási hatóságok gyanakodva tekintettek rá. A pletikák Jézus semélyazonosságáról egyre meresebbek lettek, néhányan profétának nevezték, mások azt hitték, hogy a várva várt. Jézus nem táplálta ezeket a változatokat. Csak tanított, gyógyított, vigasztalt, de minden gesztusa, minden szava úgy tűnt, mintha megerősítette volna a vallási vezetők gyanúját. Jeruzsálem felé tartó útjuk során olyan falvakban álltak meg, ahol jól fogadták őket. Az emberek kijöttek, hogy üdvözöljék, köpenyeiket terítettek az útjukba, élelmet ajánlottak nekik. Ezekben a pillanatokban barátja emlékezett arra a napra, amikor mindketten fából és fúresporból játszottak, és most az egéküket profétának tekintettek. Nem volt benne semmiféle arrogancia Jézusban. Ugyanolyan maradt a viselkedésében, egészszerű, közelálló, emberi. De valami volt a jelenlétében, ami tiszteletet parancsolt. Nem felelemból, hanem a szendes erő miatt, amely karakteréből áradt. Nem sokkal Jeruzsálem előtt egi dombon álltak meg. Onnan látták a falakat. Jézus nem a csendben nézte. Senki sem szólt. Tudták, hogy a városba való belépés mindent megváltoztat. Azon az éjszakán Jézus barátjával beszélt. Emlékeztette a múltbeli ígéretekre, a hozott döntésekre, és arra kérte, hogy maradjon erosz. Nem volt szorváni, csak világosság. Ó bolintott, meggyőződve arról, hogy megteszi a szükségeset. És újra együtt folytatták az utat. A jeruzsálemi belépés mindennek ellenére sem volt titokzatos. Amikor megérkeztek, a tömeg, amely kísérte őket, köpenyeiket terítette az útjukba, míg mások pálmágakat lengetek. Jézus csendben haladt egész áron, senkihez sem szólt. Néhányan királiként, mások megváltóként üdvözölték. A vallási vezetők távolról figyeltek, egyre inkább zavarban a befolyásától. A városban a feszültségek nyilvánvalóak voltak. Minden Jézus mozdulatot figyeltek. A szadduceusok, a farizeusok és az írnokok fenyegetést látták benne.
Nem volt azok közülük való, de az emberek jobban hallgatták, mint a templom tudósait. A következő napokban többször is meglátogatták a templomot. Jézus felháborodott a kereskedők jelenléte miatt a szent helyen. Egi cselekedetével, ameli szokakat meglepett, felborította az asztalokat, elúszta az eladókat, ez profanációnak nevezte a helyet. Ez a gestus mindenki szemébe került. Néhányan ezt szükséges tisztításnak tekintettek, mások közvetlen provokációnak. Gyermekkori barátja, aki továbbra is a csoport gyakorlati ügyét intézte, észrevette, mennyire gyorsulnak a dolgok. A légkör egére ellenségesebbé vált. A Sanhedrin titkos találkozói gyakoribbá váltak. Nyilvánvaló volt, hogy megpróbálják megállítani, de úgy, hogy ne okozanak felkelést a nép között. Jézus továbbra is tanított tereken és udvarokon. A szeretetről, a felebaráti szeretetről, az alázatosságról és az igazságról beszélt. Azt mondta, hogy az ország nem e világból való, ez hogy azok, akik nagyok akarnak lenni, szolgálniuk kell. Üzenete nem erőszakkal, hanem ellentétben kihívta a meglévő struktúrákat. Egi este, egi vaxorán a 12 között, Jézus kenyeret és bort ostott egi ünnepeljes gesztussal. Azt mondta nekik, emlékezzenek meg erre a pillanatra, mert ez nem szaketel, hanem egi szövetség szimbóluma. Mindenki tisztelettel hallgatta, bár nem értették teljesen. A vaxora után egi közeli kertbe vonultak, a város szélén. Míg a többiek pihentek, Jézus elszakadt imádkozni. Zavart volt, bár mindig határozott volt, azon az éjszakán úgy tűnt, belszóharkot vív. Tudta, mi következik, de előre haladt. A város másik részen, miközben a templom vezetői megegézéseket kötöttek. Szükségük volt arra, hogy tudják, hol és mikor fogják el, anélkül, hogy felzúdulást okoznának a tömegben. Egi közvetított keresztek, aki ismeri mozgásait. Judas Iskariotes, aki jobban ismerte, mint bárki más, aki gyermekkorától kezdve vele járt, aki megostott vele játékokat és utakat, aki kezelte a csoport erőforrásait, ó volt az, aki beleegézett, hogy híd legyen. Nem gyűlöletból, sem ambícióból, hanem egi semélyes meggyőződésból, ameli nehezen magyarázható. Talán egivel kifejletet akart kikenyszeríteni. Vagi talán azt hitte, hogy szükséges szerepet tölt be. Senki sem tudta pontosan. A megállapodás egészszerű volt. Meg kellett mutatnia a helyet és az időt, amikor Jézus egyedül lesz. Szerebe néhány pénzt kapott. Nem kért többet. Később távozott sötét árkkal. Ugyanazon éjszakán, míg a kert alud, egi orjárat érkezett fákliákkal. Egi olyan ember vezette őket, aki évekig a mesterrel élt. Amikor megérkeztek, üdvözölte Jézust egi barátságos gestusszal, ez így azonosította. Jézus nem állt ellen, a többiek megpróbálták közbelepni, de a nyugalomra intett. Judas Iskariotes a kereszt utáni hiáni. Jézus átadása után a Getsemáni kertben a templom órai letartóztatták, és a fopap elevitték. Azon az éjszakán kihallgatták rezrehajlás nélküli tanúk jelenlétében. A vallási hatóságok formális okot kerestek a kivégzésre. Tanúkat állítottak, akiknek vallomása nem egészett. Végül blaszfémia vágyával, saját nyilatkozatára hivatkozva Dávid lesármazottjaként elítélték. Reggelre Jézust a Sanhedrin tanácsa elé vitték. Az ítélet már meghozott volt. A vallási bíróság nem volt jogosult halálbüntetést kiszabni, ezért Pontius Pilatus római helytartóhoz vitték Judeában. Ott a vádak megváltoztak, szedícióval, királia kiáltásával és a nép Roma elleni felisztításával vádolták. Pilatus miután kihallgatta, nem talált okot az elítélésre. Amikor megtudta, hogy Jézus Galileai, Herodes Antipasos küldte, aki éppen a jeruzsálemi ünnepségeken tartózkodott. Herodes kihallgatta anélkül, hogy választ kapott volna. Visszaküldte Pilatushoz, ítélet nélkül. A tömeg nyomására Pilatus azt ajánlotta, hogy szokás szerint Pésakkor egi foglyot szabadon enged.
A válastas Jézus es egi Barabás nevu fogoli között dolt el, akit rablásért ez gyilkosságért íteltek. A tömeg Barabás szabadon bocsátását követelte. Pilatus, zavargásokat felve, engedeljezte Jézus kerestre feszítését, bár nyilvánosan távol tartotta magát a döntéstől. Jézust megkorbácolták, ezt kénytelenítették, hogi keresztje egi részed vigye. A Golgota nevű heli fele tartva egi Jeruzsálem lakója, Simon Cirenei, kénytelen volt heliete a kerestet vinni. Körülötte emberek szírtak. Jézus rövid szavakkal szólt hozzájuk, nem tért le az útról. A heliszínre erve kerestre feszítettek két másik elítelt között. A hatóságok egi táblát helyeztek el, felirattal. Jézus, a nazarenusok királya, több nyelven. Néhány tanú ezrevette, hogi a katonák szorszolásszal osztották szét ruháit. A keresten töltött órák alatt több csoport is megközelítette. Néhányan gúnyolottak, mások németszentben néztek, néhány követő távolról figyelte. A végén Jézus rövid mondatokat mondott, később megállt, egi centúria, aki jelen volt, elismerte, hogi ez a halál különbözött másokétól. Amikor látta, hogi a teszt már eletelen, a katonák nem törték el a lábait, mint szokásos volt, de egikójuk láncával átszúrta az oldalát. A kivégzés befejeződött, ugyanazon a napon József Arimáteai kérte a tesztet, hogi eltemeteszék, egi közeli szírba helyezték, ameli a családjához tartozott, ezt kovel zárták le, néhány figyelte, hova helyezték, másnap a hatóságok lezárták a bejáratot, ezt oroket állítottak, attól tartva, hogi a követők elrejtetik a tesztet. A tanítványok szétsorultak. Nem volt szervezett ellenállás. Csak zavar, félelem és szent. A temetés után Jézus követői rejtőzködtek. Senki sem tért vissza nyíltan a templomba. Néhányan a régióban szétsorultak, mások magánházakban maradtak. Attól féltek, hogi letartóztatják társaságuk miatt. Nem voltak nyilvános megmozdulások vagy szervezett tiltakozások. A mozgalom, amely tömegesen vonzotta az embereket, egész irányítlan csoportra szugorodott. A kivégzés utáni harmadik napon elkezdtek terjedni a hírek a tanítványok között. Néhány azt állította, hogi a szír üres. Mások azt mondták, elvelálták. Ezek a tanúvallomások vitát váltottak ki a követők között. Nem volt egészséges értelmezés. Néhányan hittek, mások kételkedtek. Jézus alakja újra megjelent a magánbeszélgetésekben, már nem mint letartóztatott tanító, hanem aktív jelenlétként. A hatóságok, amikor értesültek a pletikákról, azt állították, hogi a tesztet ellopták. Tagadták bármilyen rendellenességet a folyamatban. A szír pecsétjét megszertettnek tekintették, de nem indítottak nyomozást. Az ügyét hivatalosan lezárták. A aggodalom az volt, hogy ne legyen zavargás Jeruzsálemben az ünnepek alatt. A következő napokban a tanítványok újra kezdtek találkozókat szervezni magánházakban. Néhányan biztosak voltak abban, hogy elve látták. Ezek a találkozók diszkrét voltak. A jövőjükről és az események értelmezéséről beszélgettek. Innen kezdve alakult ki az elszó közösség, amely tanítására összpontosított. A kereszthalál emléke a követők számára irányítóvé vált. Úgy értelmezték, mint egi küldetés teljesítését. A per ez a kivégzés rezultáit beépítettek későbbi beszámolóikba. A korábban félelmet keltő eseményeket most hosszítettekként meséltek el a tanítások részeként. Judas nem volt jelen ezeken a találkozókon, egyik írás sem említi a későbbiekben. Nem vett részt a csoport újjászervezésében, sem az üzenet terjesztésében. Alakja kimaradt mindenból, ami azután történt. A tanítványok egi új tagot választottak helyette. A folyamat formális volt, ez az új tagot anélkül fogadták be, hogy Judaszt említették volna, csak annyit, amennyit a választáshoz szükséges volt. Ettől kezdve a csoportot újra 12-ként ismerték el. Az idő múlásával a kereszthalál nem csak egi nyilvános kivégzés maradt,
hanem a tanítások középpontjává vált, áldozatként értelmezték. Emleket imákban, beszámolókban és szimbólumokban orizték meg, de ez a folyamat nem volt azonnali. A kivégzés utáni első hetekben bizonytalanság uralkodott, csak idővel alakultak ki strukturált beszámolók, és csak akkor kezdték terjeszteni az eseményeket, mint a megígért dolgok beteljesülését. A hivatalos beszámolók egyetértenek abban, hogy a kereszthalál után hivatalos hallgatás volt. A hatóságok nem üldözték rendszeresen a tanítványokat. Jézus esete lezártnak tekintettek. Rómának és a vallási vezetésnek a konfliktus véget ért. Ami ezután következett, az üzenet terjedése egyike szobi fejlemény volt. A halála utáni napokban nem volt jel, hogy ez a mozgalom túlél, csak Jézus savainak emléke és a szíról szóló tanúvallomások adtak a csoportnak új célt. Judas orsa a kereszthalál után. Jézus kereszthalála után Judas Iszkariotes többé nem jelent meg a tanítványok között. Nincsenek megbízható feljegyzések arról, hogy a kivégzés utáni napokban hol tartózkodott. Az, ami történt vele a letartóztatás után, ellentmondásos és hiányos forrásokból származik. A legtöbben egyetértenek abban, hogy megpróbálta visszaadni azt a pénzt, amit Jézus átadásáért kapott. Az oszi szövegek szerint a templomba dobta a pénzt, és azt mondta, nagi hibát követett el. A papok nem fogadták el a visszafizetést. Úgy vélték, a pénz nem illik a templom kincstárába, mert véráron szerzett. Ezzel a pénzzel vettek egy földet, amelyet később idegenek és azonosítatlan emberek temetkezési helyének használtak. Ezt a területet Vermezonnek nevezték. Ettől kezdve Judas eltűnt. Nem tért vissza a többi tanítványhoz. Egyetlen írás sem említi a későbbi találkozókon, tanúvallomásokon vagi eseményeken. Nincs semmi jel arra, hogy megpróbált volna visszatérni vagi magyarázatot adni tettének, két változat létezik haláláról. Az egyik azt állítja, hogy felakasztotta magát, a másik szerint lezuhant egy siklás területen, és testeszétepodott a becsapodáskor. Mindkettő egyetért abban, hogy halála nem sokkal a kereszthalál után következett be. Magániban, a körülötte lévők társaságán kívül. Vége, akárhogy is történt, a tettenek közvetlen következményeként értelmezték. Az első hívók a halálát végzetes büntetésnek tekintették. Az árulása Jézussal szemben visszafordíthatatlannak bizonyult, ez Judaszt kizárólag ezért a tettert emlegették. Ettől kezdve nevet kizárták a mozgalom alapításának történetéből. Nem maradtak fenn részletek életéről a végző napok előtt, nem említettek korábbi hozzájárulásait. Minden a pillanatra korlátozódott, amikor átadta, ez nem sokkal későbbi halálára. A korai keresztény közösségekben Judas, a belső árulás szimbólumává vált. Nem csak egy követő, aki hibázott, hanem a bizalom megszegésének megtestesítője a mozgalmon belül. Ez az értelmezés véglegesen meghatározta alakját. A tanítványok kiszerelték egy Matthias nevű emberrel, akit szorszolásszal választottak, hogy helyreállítsák a 12 szimbólumos sámát. Ettől kezdve Judaszt nem említették a közeli körben. A társadalmi szinten neve elkerülhetetlenné vált. Nem használták többé szemeli névként a keresztény közösségekben. Említése az árulás és elutasítás szinonimájává vált. Néhány esetben meg átokként vagi a belső ellenség szinonimájaként is használták. Az elkövetkezendő években alakja a predikációkban, írásokban és beszámolókban figyelmeztetésként szolgált. Példaként használták arra, hogy a huszék és orködés fontosságát hangsúlyozzák. Egyik hivatalos tanításban sem tekintették mártírnak, tanúnak vagi méltó figurának tanulmányozásra. A kereszthalál után Judas Iszkariotes alakja a korai keresztény teológia és erkölcsi fejlődésének funkcionális elemevé vált. A legkorábbi írásokban története egy konkrét figyelmeztetése alakult a belső hutlenség veszélyeiről, különösen az árt vagi spirituális közösségekben,
Szerepemek sunt egi követo lenni, es a hutlenseg mintapeldájává vált. A hivatalos narratíva elkerülte korábbi életének részleteit, közeli kapcsolatát Jézussal, vagi gyakorlati hozzájárulásait a csoporthoz. Minden egyetlen cselekedetre, az átadásra korlátozódott. Ez a tett, kivételes kontextus nélkül, a belső árulás abszolút szimbólumává vált. A tanítási alakulásában szerepe arra is szolgált. Hogi, a Jézus letartóztatásáért felelősséget a vallási vagi római vezetőkről elterelje. Judas volt a funkcionális, magyarázat arra, miért történt, ami történt, anélkül, Hogi közvetlenül vádolta volna a hatóságokat. Árulása szükségesé vált ahhoz, Hogi a történetet fenntartsák. Az idő múlásával az írott ez vizuális ábrázolások egyre inkább stereotipizálták. Kemény vonászokkal, sötét kifejezéssel, gyakran 30 ezüsttel a kezeben. Összekapcsolták a büntetéssel, a kétségbeszéssel, szót az isteni elutasítással is. Egyetlen fő irányzat sem fejlődött ki a kereszténységen belül. Ameli humánusabb vagi pszichológiailag mélyebb értelmezést adott volna viselkedésének, vagi ameli meg kísérelte volna újraértelmezni szerepet egy emberibb vagi kegyelmesebb szempontból. Öngyilkossága, amikor említették, abban végleges bizonyítékaként szolgált, nem a megbánás megváltó kifejezéseként, hanem bukásának végszó jelenek. Így nem marad hely a megbocsátásra, sem arra, Hogi lehetőség szerint újraértékeljék személyét. Ellentétben más bibliai személyekkel, akik súlyos hibákat követek el, de megbocsátást nyertek, Judas kizárva maradt ebből a kategóriából. Évszázadokon át neve eltűnt a személyi nyilvántartásokból, ez keresztények között elfogadhatatlanná vált. A nyugati kultúrába beolvad, ez az irodalomban, színházban, festészetben ez erkölcsi tanításban, a belső áruló archetípusaként használták. Judas nem emberi méltósággal bírt. Képe nem a teljes története alapján épült fel, hanem kizárólag a Jézus halálához vezető események kontextusában. A bonyolult érzelmi állapota vagi a belső konfliktusok, amelyeket talán átélt, soha nem kerültek mélyebb vizsgálat alá a hagyományos beszámolókban. Ma is neve továbbra is az abszolút árulás szinonimájaként él a köztudatban. Ritka, Hogi mélyebb elemzéseket találunk szerepéről a hutlenség túlzott stigmája nélkül. Története, ahogy a hagyomány átvette, továbbra is azt a férfit ábrázolja, aki belülről árul. Ez minden lehetőség nélkül marad a megbocsátásra.